2012-ben, 2 évvel ezelőtt tragikus hirtelenséggel elhunyt a Lurkó Gyerekfoci Egyesület edzője, Kovács Márk. 30 évet élt, itt Pestszt Imrén lakott, és gyáron nap mint nap velünk, lurkós edzőkkel dolgozott. Nagyon jó barátunk volt, aki itt a szomszéd kerületben Pest Imrén lakott. Itt dolgozott lurkós edzőként, illetve a 18. kerületi helytörténeti gyűjteményben, és úgy döntöttünk a halála után, hogy minden évben meg szeretnénk rendezni a Kovács Márk emléktornát. Az idei évben összehoztuk az utánpótlás és a felnőtt tornát. Ez azt jelenti, hogy a nap folyamán délelőtt 2 korosztályban utánpótlás csapatok találkoznak, míg délután Márkhoz köthető felnőtt csapatok vagy olyanok, ahol játszott, vagy olyanok, akik nagy ellenfelek voltak annak idején, és 8 csapattal fogjuk megrendezni a délutáni tornát. Rendezvényen van-e olyan játékos, aki az ő nevelése volt? Természetesen U11-ben, illetve U14-ben szervezzük meg az utánpótlás tornát. Az U14-esek közül is van olyan játékos, aki nála kezdett, illetve az akkor még ovisok, a mostani U11-esek között is van 1-2 játékos, aki már keze alatt pallérozódott. Mi a mai nap programja? A délelőtt folyamán, amint azt már mondtam, az U11-es és az U14-es játékosok utánpótlásban mérettetnek meg, majd a délután folyamán elsősorban a fővárosból, illetve gyárról jövő csapatokkal felnőtt torna veszi kezdetét 8 csapattal. Utánpótlásban az első 3 helyezett csapat mind a 2 korosztályban érem, illetve kupa díjazásban részesül. Míg a felnőtt tornát, ugye mondtam, hogy már 3. alkalommal rendezzük meg, van egy vándorserleg, amelybe évről évre belegravíroztatjuk a győztes csapat nevét, illetve ezen kívül természetesen van egy olyan kupa, amit haza tudnak vinni, illetve itt is éremdíjazás van. Kik voltak azok, akik nélkül a mai rendezvény nem jöhetett volna létre? Hát elsősorban köszönettel tartozunk Gyálváros önkormányzatának, hogy lehetővé tette azt, hogy ma itt lehessünk. Köszönjük nekik az anyagi támogatást. Köszönettel tartozunk a Gyáli Baráti Kör Sportegyesületnek, amely ingyenesen rendelkezésünkre bocsátotta a sportpályát, illetve az Arany János Közösségi Ház és Városi Könyvtárnak, melynek munkatársai a hangosításban segítettek, illetve a főzésben is részt fognak venni. Ezen kívül még különböző vállalkozóktól kaptunk felajánlásokat. A focihoz kapcsolódóan 2 emlékverseny van, ezt hogyan fogadják a helyiek? Éppen Márk anyukájával volt szerencsém erről beszélgetni egy jó fél órával ezelőtt, és ő azt mondta, hogy azért tartja nagyon fontosnak ezeket az alkalmakat, mert ilyenkor érzi, hogy nem csak a család szerette a fiát, hanem sokkal többen annál, mint hogyha szétnézünk, akkor ezt pontosan láthatjuk, azt hiszem. 20!